kaptam egy ilyen izét, remélem jó szarul fog állni. Na, és tényleg szarul áll. Kaptam a L'Oreal-tól egy csomagot, és ez az új teleszkopik szempillaszpiráljuk volt benne, úgyhogy én ezt már ki fogom próbálni. Ne ítéljetek el, de én elkezdtem újra nézni a Szulejmánt, és geci jó. Emlékszem, a mamámmal minden szerdán néztük az új részt, de így felnőtt fejjel, meg így újra nézve, engem nagyon leköt. Szulejmán, hűrrem. Én imádom. Úgyhogy ja. Én nem tudom a többi kutyamami hogy van vele, de amikor én Murphykével sétálok, én azt érzem, hogy olyan menő vagyok, hogy jobban nézünk ki együtt. Olyan menővé tesz engem. Büszke vagyok, hogy vele sétálhatok, hogy így ő az én barátom, hogy ő az én kisfiam, hogy na mindegy. Képzeljétek el, az egyik nap eszembe jutott egy nagyon régi mini sztori. Anya, ezt te légy szíves, pörges tovább. Körülbelül olyan 10-es lehettem, és este elmentünk négyen iszogatni, az én barátom, meg egy másik pár. És úgy volt, hogy a barátoméknál aludhatunk este, mert én akkor még nem voltam pesti, meg a másik 2 emberkese, de ő elég ilyen szigorúbb családból származott, úgyhogy ilyen nagyon hátsó módon szerettük volna megoldani, de hát nem sikerült. Nem jött össze, különböző okok miatt, most ezt hagyjuk, és ott álltunk hajnalban az utcán, 4/10-es, hogy bassz meg, holnap iskola, hol fogunk aludni? Közben bontsuk ki ezt a szempillaszpirált. Oké, nem így? Wow! Oké. Milyen pici a csomagoláshoz képest. Wow, oké. De szépen elválasztja a szempilláimat egymástól, de jó Isten. Szóval ott tartottam, elkezdtük járni Budapest utcáit, majd valahol ott a Hősök tere környékén találtunk egy ilyen kis motelt, igazából bementünk, csöngettünk a pultnál, csöngettünk, erre kijön egy idős nő pizsomába. Így mondom, elnézést, szép jó estét. Hát mi 4-en szeretnénk valahol aludni egyet, esetleg van kiadószoba? Azt mondja, van. Aztán mondta az összeget. Összenéztünk, számolgattuk a kis pénzünket, mondjuk, sajnos nálunk ennyi nincsen. Esetleg nem lenne olyan kedves, és vinni egy nagyon picit lejjebb, most kivételesen nekünk az árat, de jó fej volt, vagy csak álmos volt, nem tudom, hogy látta rajtunk, hogy cuki volt, kevesebbet kért el végül. Úgyhogy ha látja ezt, akkor utólag is nagyon hálásan köszönjük, hogy volt hol aludnunk. Nem akarok azzal baszogni a munkába egész nap, hogy újra és újra felkenem a rúzsom, úgyhogy kipróbálom újra ezt a Locked Kissing rúst, majd amikor másnap reggel mentem be a református iskolámba, annyira szürreális volt, hogy így megálltam a padtársam mellett, mondom, én ma egy motelbe aludtam. Néz rám, elkezd röhögni. Wow, ez elég piti. Na jól van, gyermekeim. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok, legyen szép napotok.